15. ének. Telemachosz megérkezik Eumaioshoz. És most tágtáncterű Spárta felé sietett el Athéné, hőslelkű Odüsszeusz ragyogó sarjának idézni már az eszébe, hogy induljon haza, otthona várja. Telemachoszt s Nesztor ragyogó sarját a hatalmas nagy Menelaosz tornácán szunnyadva találta. Nesztor idézt úgy lelte, amint puha álom igázta. Telemachosz nem aludt mélyen, mert felriagadták gondjai apja felől, rátörve az isteni ében. Most közelébe megállt, és szólt a bagoly szemű Pallas. Telemachosz, nem szép már messze bolyongnod a háztól, otthon hagyva a kincseidet, s palotádban a szörnyen döjfös férfiakat. Nehogy ők mindent fölemésztve szétosszák vagyonod, s utadat meg hasztalanul járt. Sürges gyorsan a harcban erős hangú Menelaoszt küldjön már haza, hogy tisztán leld még az anyádat. Mert testvérei már meg az apja is arra akarják venni, hogy Eurymakoszhoz menjen, mert ez az összes kérőknél többet kínál, több kincset ad érte. Szembeszegülve veled, még kincset is elvisz a házból. És tudod azt, hogy az asszony lelke milyen kebelében, mert gyarapítani azt óhajtja, ki elveszi mindig gyermekeit, feledi, a törvényes régi urára már nem is emlékszik, ha halott, soha nem jut eszébe. Éppen ezért, miután hazatérsz, bízd rá csak a házad arra a szolgálóra, akiről sejted, hogy a legjobb, míg te magad nem kapsz méltó feleséget az égtől. Mondok még mást is, te pedig rezsd jól a szívedbe. Várnak a legderekabb kérők rád, főzik a tervet, leskelnek Kövecses, Számosz és Itaké szorosában, és el akarnak emészteni még mielőtt hazaérnél. Csak hogy nem hiszem én, hogy ez így lesz. Mert közülük fog fedni a föld néhányat előbb, ki a házad emészti. Jólácsolt bárkád szigetektől messze irányítsd, éjszaka menj csak előre. Szelet majd küld az utadra az, ki az égi lakók közül óv és őriz örökké. Vízbefutó földnyelvéhez, ha elérsz Itakának, küld város fele társaidat, mind vélük a bárkát, és te magad legelőször a kondásodhoz eredj el. Ő disznóidat őrzi, neked meg híved egészen, éjedet ott töltsed, és őt küld be a városi házba, ő vigye meg hírét az okos szívű Pénelopénak, hogy te egészségben jöttél haza végre Pűloszból. Így szólt, és ezután tovaszállt az olümposzi csúcsra. Az meg Nesztor idézt fölverte az édesen alvót, sarkával megbillentette, és utána ekképp szólt. Ébredj! Nestoridész, Peisistratosz, és a szekérbe fogd be patás lovaink, hadd vágjunk már az utunknak. Nestoridész, Peisistratosz erre felelte azonnal. Telemachosz, bármennyire vágyunk útra sietni, nem mehetünk a sötét ében, de hamar jön a hajnal. Várj hát, míg az ajándékokat szekerünkre kihordja harcias Atreidész, a dicső dárdás Menelaosz, és szíves szavakat szólván elereszt az utunkra, mert hiszen így emlékszik a vendég minden időben arra, ki őt megvendégelte baráti szívével. Így szólt, s már az aranytrón székű hajnal is eljött. S jött közelükbe a harcban erős hangú Menelaosz, szép fürtű Heléne mellől fölkelve az ágyból. Őt meglátta Odüsszeusz kedves gyermeke, és ekkor tündöklő ingét fölvette magára azonnal, s izmos válla fölé széles köpenyét borította nyomban a hős, kifelé sietett, s odaállva ekép szólt Telemachosz kedves fia isteni hős Odüsszeusznak. Atreidész Menelaosz, Zeus sarj, népfejedelme, engedj már, kérlek, szeretet földjére hazámnak, mert már vágyakozik bennem hazatérni a lélek. Erre a harcban erős hangú Menelaosz ekép szólt. Telemachosz, nem tartalak én itt hosszú időre, hogyha kívánsz hazatérni. Bizony magam is haragudnék más vendéglátóra, ki túlsággal szíves, és ki túlsággal rideg, ám legjobb mindenben a mérték. Egy kép rosszat tesz, ki a vendéget, ha nem óhajt, sürgeti útra, meg az, ki a vágyakozót nem ereszti.
Lásd jól, míg itt van, s engedd el a menni kívánót. Ám várj, míg az ajándékot szekeredre kihordom, szépet, lásd a szemeddel, s én megmondom a nőknek, hogy lakomát készítsenek ott bent bő eleségből. Mindkettő ragyogó szép hír és kellemes érzés lakni előbb lakomát, s azután indulni nagy útra. És ha talán Hellász fele fordulnás a középső Argoszig is, veled indulok el, befogom paripáim, s végig a városokon hajtom szekeret. Soha senki el nem eresztett üres kézzel, lesz mindig ajándék. Vagy jó ércű trípusz kerül onnan, vagy pedig egy tál, vagy két jó összvér, vagy ivókupa drága aranyból. Erre a jó eszű Telemakhosz neki válaszul, így szólt. Atreidész Menelaosz, Zeus sari népfejedelme, már a mi háztájunkra szeretnék menni, hisz otthon eljövet őrt sem hagytam, hogy vagyonomra vigyázzon. Isteni édesapám keresem, s még elveszek én is, vagy valamely kitűnő kincs tűnik még el a házból. Meghallgatta a harcban erős hangú Menelaosz, s rögtön szólt feleségének, meg a szolgálóknak, hogy lakomát készítsenek ott bent bő eleségből. Jött hozzájuk utána Boétoidész Eteoneusz ágyból kelve, mivel hogy nem volt messze lakása. Néki parancsot adott Menelaosz, gyújtsa a lángot, süsse a húst, hallotta, nem is volt szófogadatlan. Ő maga illatozó hálótermébe vonult el, nem maga lépte el csak, vele ment Heléne és Megapentész. És miután odaértek, hol sok kincse magaslott, Atreidész akkor kettő szép kelyhet emelt föl, s drága ezüst vegyítő vödröt bízott a fiára, hozza ki azt. S Heléné odállt ládái elébe, bennük a tarkaruhák voltak, miket ő maga hímzett. Egyet ezekből vitt Heléné ki, az isteni asszony, azt, amelyik leghosszabb volt, legszebb díszítésű, és csillagként ragyogott legalul minden ruha alján. Mentek utána a termeken át, míg újra nem értek Telemakhoszhoz, és szólt most szőkehajú Menelaosz. Telemakhosz, hazatérted, ahogy kívánja a szíved, úgy vigye véghez Zeus, hérét dörgő szavú férje. És ama sok kincsből, ami csak heverít palotámban, legbecsesebbet s legszebbet fogom én neked adni. Szép művű vegyítő vödröt fogok adni, ezüstből készült teljesen, és az arany beborítja szegélyét, Hephaistosz kezemunkáját. Hős Phaidimosz adta, Szidóniak fejedelme, mikor palotája fedett be, még hazatértemkor nekem, ezt szánom neked, íme. Így szólván kettős kelyhét odaadta kezébe Atreidész hős, s ama fényes ezüst vegyítőt is Telemakhosznak elébe letette a hős Megapentész, majd meg a széparcú Heléne állt oldala mellé, fogta kezében a drága ruhát, szót szólva kimondta. Kedves gyermekem, ím én tőlem is itt az ajándék, emlékül Heléne kezeműve, hogy egykor a nászod óhajtott idején feleséget hordja, de addig édesanyád termébe legyen. Te meg érj el örömmel jól épült palotádnak ölébe az otthoni földre. Szólcs odadta kezébe, s az ifjú fogadta örömmel. Hős Peisistratosz ott belerakta azonnal a kasba, átvévén mindent, és megbámulta egyenként. És őket a szőkehajú Menelaosz a házba vezette. Bent helyet is foglaltak a székeken és heverőkön, hozta a szolgaleány a vizet, s öntötte kezükre szép színarany kancsót az ezüst tálkába ürítve, hogy kezüket mossák, s a gyalult asztalt odatolta. Majd meg a tisztes gazdasszony közébük kenyeret vitt, és sok jó eledelt, s ami volt, osztotta örömmel. Közbe Boétoidész szeletelt húst, részeket osztott, bort a dicsőséges Menelaosz gyermeke töltött, s ők kirakott kész étkek után kezüket kivetették, majd miután elverték végül az éhet, a szomjat, akkor Telemakhosz, s Nestor ragyogó fiúsarja, béfogván lovaik hágtak föl a cifra szekérre, s visszhangos tornáca alatt kirobogtak a házból. Indult még a nyomukba a szőkehajú Menelaosz, mész szívű bort színarany serlekben jobb keze nyújtott, hadd áldozzanak avval még, mielőtt kirobognak. Át lovaiknak elébe köszöntött rájuk eképpen.
Ég veletek, fiaim, szívből üdvözlöm a népek pásztora Nestort, mint szerint édesapám, ki olyan volt, míg mi akhályok sarjai Trója alatt hadakoztunk. Erre a jóeszű Telemakosz neki válaszul így szólt. Zeus táplálta király, neki ezt a beszédet örömmel visszük hírül, el is mondunk mindent. Hazatérve bár Itakában lelném én is a házban Odüsszeuszt, megtudná tőlem, hogy nálad minden örömben részem volt, oly sok gyönyörű kincset viszek innen. Hát mikor ezt mondotta, madár szállt jobbra fölötte, sas volt, körme között hízott nagy hószínű lúddal, melyet az udvarból ragadott el. A férfiak és nők kergették rivalogva, de az közelükbe kerülve jobb fele szállt paripáik előtt el. Látva a látványt, mind megörültek, a keblükben lelkük melegebb lett. Ekkor a szót Peisistratos így kezdette közöttük. Mondd meg hát, Zeus sarj, Menelaos népfejedelme, ezt a csodát Isten mi nekünk, vagy néked idézte. Szólt, mire töprengett az Árész kedvelt Menelaos. Fontolgatta, miképp mondjon neki bölcsszavú választ. Ám de a hosszú uszájú szép Heléné megelőzte. Rám hallgassatok, és én jóslok, amint a szívembe isteneink vetik azt, s ahogyan hiszem is, hogy igaz lesz. Mint ahogy ezt a ludat, mely az udvar ölén nevelődött, elhurcolta a sas honibércéből ide szállva, úgy fog Odüsszeusz sok bajnok bolyongástak utána érni haza, s bosszúját állja. De nem lehetetlen, otthon van, s minden kérőnek a vészt veti el már. Erre a jóeszű Telemakosz teki válaszul így szólt. Adja nekünk ezt, Zeus, Héré dörgőszavú férje, s hozzád ott is akár Istenhez, akként könyörögnék. Szólt, s a lovakra ütött ostorral. Szálltak a mének végig a városon át, s robogóan törtek a síkra. És az igát az egész napon át rázták paripáik, s már a nap is lebukott, árnyékba borultak az utcák, hogy Féraiba Dioklésznek házához elértek. Orszilokhoz fia ő és Alfejosz volt a nagyapja. Éjszaka ott hártak, s megajándékozta ez őket. És hogy a rózsásújú hajnal kélt ki a ködből, béfogván lovaik fölhágtak a tarka szekérre, s visszhangos tornáca alatt kirobogtak a házból. Ostoruk indított, a lovak nem késve röpültek. Ősi Pülosz meredek várához gyorsan elértek. Ekkor Telemakosz Nestor sarjához e kép szólt. Nestor idés, tán megteszed azt, mire kérlek e szóval, mert hiszen egymásnak vendégi barátai volnánk rég, s az apáink is, te pedig velem egykorú is vagy, s lám utazásunk is még inkább egybeköt eztán. Isteni sarj, ne vigyél a hajómon túl, hanem itt hagyj, háza ölén az öreg, hogy erővel vissza ne tartson, dédelgetni akarva, hamar kell, hogy hazaérjek. Szólt, mire töprengett a szívében Nestor idés hős, mint ígérje meg ezt, s illőn hogyan is vigye végbe. Töprengett, s azután ezt látta a leghelyesebbnek. Part felé fordította a bárka felé paripáit, és a hajó tatjára kirakta a nagyszerű kincset, drága ruhács aranyat, mit adott neki hős Menelaos. Buzdította is őt ezután, szárnyas szavakat szólt. Szállj szaporán a hajóra, és a társaidat noszogassad, míg haza nem jutok, én s hírt nem viszek édesapámnak, mert hisz a lelkemben s a szívemben jól tudom úgyis mennyire zsarnoki benni a kedvesség, s nem ereszt el, még maga jő érted, s hiszem is, hogy vissza sem indul nélküled, s még akkor is én rám fog haragudni. Szólt és megcsapkodta sörényes szép paripáit vissza Pülosz fele, szállt és palotáját gyorsan elérte. Telemakosz meg a társaihoz buzdítva kiáltott. Társak, a fölszerelést rakjátok a barna hajóra, szálljunk föl mi magunk is, hogy már útnak eredjünk. Szólt, s nagyon is hallgattak rá, tették a parancsát. Fölszálltak szaporán, evezők mellé telepettek. Ő ezeket végezve könyörgöcs áldozatával járult Pallas elé a Taton. S közelébe egy ember messze vidékről jött, Argoszból futva, hol embert ölt. Egy jós, ki Melampus törzséből született volt,
az Pűlosz alján élt hajdan, hol a birka tenyészik, s a Pűlosz beliek közt dús volt nagy palotája. Onnan más községbe futott, menekülve hazája földjéről. Az erős nagy Néleusz űzte el onnan, és azután vagyonát bitorolta egész kerek évig durva erővel, s ő ez alatt Fülakosz házában fájdalmas kötelékek közt nagy kínokat állt ki, Néleusz lánya miatt, és súlyos vétke miatt is, melyre az istennő rávette a szörnyű Erinüsz. Megmenekült végül, s Fülakéból űzte a bőgő csordát messze Pűloszba, s utána az isteni Néleusz rettenetes bűnéért bosszút állt, hazahozta fivérének a lányt. Maga ment másföldre a híres lónevelő Argoszba, ahol most laknia kellett, s Argosz nagyszámú népén gyakorolta uralmát. Vett feleséget, nagy tetejű palotát is emelvén, két daliás fia is született ott, Antifátész és Mantiosz. Antifátész nemzette a hőszívű Oikleuszt, és Oikleusz meg a nép ösztönző Amfiároszt, kit szívből szeretett pajstartó Zeus meg Apollon. Sok jele volt ennek. De nem ért akkor küszöbére, mert asszonynak adott kincsért Tébában esett el. Két fia is született, Alkmaon Amfilokosszal, testvérének Kleitosz volt fia és Polüfüeidész. Csak hogy aranytrónú Éosz azt beszeragadta nagy szépsége miatt, éljen csak az égi lakók közt, s nagylelkű Polüfeidészt jóssá tette Apollón, legjobbá, miután már meghalt Amfiáraosz. Ő Hüperesziába vonult, apjára haragvón, jóslatot onnan kaptak tőle a földi halandók. Ennek a sarja, Theoklümenosz jött most közelükbe, s Télemakoszhoz járult. Őt ott lelte a fürge barna hajónál, épp amidőn áldozva könyörgött. Télemakosz szólítva tehát szárnyas szavakat szólt. Kedvesem ím, miután áldozva talállak-e földön, áldozatodra könyörgök a daimonodra, s utána drága fejedre, s akik követőid a társaidéra. Mondd nekem őszintén el, amit kérdek, sose titkolt, honnan jöztek, ki vagy, hol a városod és a szülőid. Erre a jóeszű Télemakosz neki válaszul így szólt. Ezt neked én idegen megmondom igaz szavaimmal. Hald, Itakába való vagyok én, az apám meg Odüsszeusz, hogyha ugyan volt, mert már meghalt szörnyű halállal. Érte hivattam a társakat, és velük észínű bárkát, s eltűnt édesapámról jöttem a hírt tudakolni. Erre Theoklümenosz szólt rögtön az isteni férfi. Tudd, a hazámból jöttem el én is. Törzsbeli embert öltem. Sok testvére van, és sok sógor alakja lónevelő Argoszt, az akhályok közt a hatalmuk nagy. Szaladok, hogy az éjszínű vészt, s a halált kikerüljem folyton előlük, a sorsom bolygani földi lakók közt. Engedj hát a hajódra, hiszen hozzád menekültem, el ne emészenek ők, mert félek, jönnek utánam. Erre a jóeszű Télemakosz neki válaszul így szólt. Én az arányos bárkáról le nem üzlek erővel, jer velem. Otthon, ahogy tőlünk telik, úgy fogadunk be. Szólt, és ércegyű dárdáját kiemelte kezéből, és az arányos bárka fedéldeszkáira tette. Majd maga is fellépve a tengeri fürge hajóra, és tatjára leülve, Theoklümenoszt maga mellé ültette, s köteléket eloltak a társak a bárkán. Télemakosz meg társaihoz buzdítva kiáltott, hogy rakják föl a fölszerelést. Rakták is azonnal. Megfogták a fénylőrudat, s a közép üregébe állítván feszesen lekötözték tatkötelékkel, s jól sodrott szíjjal vonták föl a hószínű vásznat. Jó szelet is küldött számukra bagolyszemű Pallasz. Féktelenül fújt át az a légen, hogy hamar érjen célhoz a bárkájuk, száguldva a sós vizen által. Krunoi! Szép vízű Kalkisz mellett szálltak el ekkor. S már a nap is lebukott. Árnyékba borultak az utcák, s íme Feraiba vetette rohanván Zeus szele őket, s onnan az isteni Élisz alá, hol Epeioszi nép él. Onnan előre haladt a hajó Szirtes szigetek közt, s Télemakosz töprengett
megmenekül-e, vagy elvész. S kunyhó mélyén ők, Odysseus meg az isteni kondás ettek. S mellettük vacsoráztak a többi kanászok, majd miután elverték végül az éhet a szomjat, megszólalt Odysseus, hogy megpróbálja a kondást, vajon kedveli-e őt, és ott tartja magánál még a tanyán, vagy küldje már városba sietve. Eumaios, de ti is társak, hallgassatok én rám. Elhitozom hajnalban a városotokba sietni, és koldulnék, nehogy itt rajtad meg a társakon éljek. Csak te tanáccsal láss el, és adj jó társat az útra, jó vezetőt. Kényszerből járom utána a várost, már magam is isz italt, kenyerettán vetnek elében. Fölkeresem majd isteni hős Odysseus palotáját, hogy mondhassak hírt az okosszívű Pénelopénak, és a nagyon döjfös kérők seregébe vetyülnék, adnaktán eledelt, hisz bőven fekszik előttük. Dolgozhatnék is számukra, amit csak akarnak. Én bizony elmondom, s te figyelj rám, halld meg a szómat, hírhordó Hermész kegye folytán, mert hisz az ember munkájának hírt és kellemet ő ad a földön. Földi halandó nem vetekedhetik én velem úgysem tűzélesztésben, s jobban tudok én hasogatni száraz fát, hússzelni, kisütni, kitölteni bort is, s mindent jelesebbnek, mit megtesz kisilányom. Erre te, Eumaios kondás, sóhajtva felelted. Ó, te szegény idegen, hogyan is jut eszedbe ilyesmi? Tán bizony oly nagyon áhítozol pusztulni közöttük. Hát te a kérőknek tömegébe kívánsz keveredni, kiknek szörnyű döjfe az érc égboltig is elhat. Tudd meg, a szolgahaduk hozzá csöppet se hasonló. Ifjak azok jó ingben járnak, szép köpenyekben, és a fejük ragyogó és fésült, arcuk is ápolt, kik szolgálják őket. Az asztalokot legyalultan roskadnak bortól, kenyerektől és pecsenyéktől. Rajta maradj köztünk, sose vagy terhünkre, ha itt élsz, sem nékem, sem a társaknak, kik az ól körül élnek. S majd miután hazaér, Odysseus szeretett fiú sarja, ő maga ad neked inget is, öltönyt jó köpenyeggel, és odaküld, ahová szíved meg a lelked akarja. Válaszul így szólt most a sokat tűrt isteni férfi. Eumaios, bár téged ekképp kedvelne a nagy Zeus, mint én, kit te a csúf bolygástól megszabadítasz. Mert hisz a földön nincs is rosszabb, mint a bolyongás. Ám a veszett gyomorért tűr mindig sok nyomorú kint, az, kit elér útján a bolyongás, fájdalom és baj. Most miután itt tartasz, amíg haza nem jön a gazdád, rajta beszélj anyjáról, az isteni hős Odysseusnak, s apjáról is, akit vénkor küszöbén hagyja itthon, és mondd el nekem, élnek-e még sugarában a napnak, vagy tán már holtak, s Hádész házába hatoltak. Erre a kondás emberek elseje adta a választ. Elmondom neked ezt, vendég, őszinte beszéddel. Laertész még él, de bizony Zeust kéri örökké, hogy termében a tagjaiból pusztítsa ki lelkét, mert szörnyen zokog ő fiáért, érte ki eltűnt, s jóeszű törvényes feleségért ki, hogy elhunyt legszomorúbbá, és kora aggá tette azonnal. Mert az a gyásza miatt pusztult, nagyhírű fiáért, szörnyű halállal, ahogy bárcsak sose halnak ki nékem kedves az itt élők közt, és ki velem csupa jót tesz. Míg ez az úrnő élt, bármennyire gyászba borult is, róla a hírt szakadatlanul és szívesen tudakoltam, mert hiszen egykor a hosszú uszájú derék Tímenével, legkisebb lányával táplált engem a házban. Így nevelődtem, s vélem is úgy bánt, mint vele majdnem. S miután sóvárgott ifjú korunkba elértünk, adta számébe a lányt, sok kincset kapva száméból. Nékem meg köpenyeggel az úrnő jó ruhafélét és szép inget adott, sarut is lábamra. Tanyára küldött így, ám még jobban szeretett a szívében. Most bizony abban mind szűkölködöm, ám de a munkám, melyet végzek, a boldog olimposzi istenek áldják. Így eszem és iszom én, tisztes vendégnek is adva.
mert is az úrnőmtől sose hallom többet a jó szót. Jó tettét sosem érzem, a romlás tört palotánkra. Döjfös férfi sereg, de a szolgák arra szorulnak, hogy szólhassanak úrnőjükkel hírt tudakolva, és egyenek s igyanak, s azután vigyenek haza ezt-azt még a tanyára is. Ennek örülnek mindig a szolgák. Válaszul erre eképpen szólt leleményes Odüsszeusz. Jaj, hát, Eumaiosz, kondás, te olyan kicsikorban messze szakadtál már szüleidtől és a hazádtól. Most hát áruld el nekem azt, és szólj egyenes szót. Földulták-e a szélesutú város, ahol a nép közt élt házában apács vele édesanyád is, az úrnő, vagy téged hurcoltak csak bárkára a rablók, ott a jók vagy az ökrök mellől, stengeren által ennek az embernek házába kerülve eladtak? Erre a kondás emberek elseje adta a választ. Jó idegen, mivel ezt kérdezted, s tudni kívánod, ülve gyönyörködj, itt hallgass rám, csöndben igyál csak. Épp most nyúlnak az éjek a leghosszabbra, aludni és örömünkre figyelni a történetre idő van. Terhes a hosszú álom, időnek előtte ne dőj le. Máskit sürget a szíve és a lelke, aludni feküdjék kint álomra, s amint újból fölfénylik a hajnal, reggelizik, s az urunk disznóit a rétre kihajtja. Közben a kunyhóban, ketten lakomázva, borozva, egymás fájdalmas bajait hallgatva örüljünk, emlékezzünk, mert örül ám a bajok tovatüntén az, ki sokat tűrt már, aki sok földet bebolyongott. Ezt mondom te neked, mert kérdezel és tudakolgatsz. Egy sziget áll Szűrié, hisztán hallottad a híréjét, Ortügián túl, ott, hol a nap megfordul az útján, nem sűrű népességű, de termő, gazdag a földje, jóború, buzájú, legelőjű, jó a juhoknak. Népéhez sosem ér a nyomor, soha semmi betegség, mely félelmetesen tör a gyarló földi lakókra. Csak ha elérik a város népe között az öregkort, jő az ezüst íjú Foibosz, s vele Artemis úrnős, gyöngéd nyilvesszőkkel sújtja le őket az égből. Két város van azon, békén osztoznak a földjén, mindkettőnek az édesapám volt jó fejedelmek, Tészios, Armenidész, ki hasonlatos isteneinkhez. Jöttek a Foinixok hozzánk, nagyhírű hajós nép, csalfa csavargók, sok játékkal az éjszínű bárkán. Élt az apám házában egy asszony Foinikiából, szép nagytermetű nő, értette a nagyszerű munkát, ezt fonták be a Foinixok fortélyosan akkor. Mosni eredt le a partra, és az egyik véle heverve ott szerelembe vegyült, mi befonja az asszony népet, még az olyan nőt is mindig, aki dolgos egyébként. Megkérdezte utána, ki ő és merre hazája. S ő nyomban megmondta, hol apja magas palotája. Ércben gazdag Szidónból származni dicsekszem, és Erübásznak a lánya vagyok, kinek oly sok a kincse. Ám de Tafoszból rablók jöttek, messze ragadtak, míg hazamentem a földekről, s idehoztak az áron, ennek a házához ki megadta, mit értem akartak. Néki felelte a férfi, az ő titkos szeretője. Mondd hát, nem térnél mi velünk haza most a hazádba látni apád meg anyád meredek tetejű palotáját és magukat, hiszen élnek, s mondják, gazdagok is még. Válaszul erre a szóra az asszony azonnal ekép szólt. Így legyen ez te hajós, de tegyétek nékem az esküt, hogy bárkátokon engem sértetlen hazavisztek. Szólt, s amazok mind esküt tettek, amint ez akarta. És hogy az esküt már megtették és befejezték, újra az asszony szólalt meg, s ezt mondta szavával. Most hát csend, és társaitok közül egy se beszéljen én hozzám ezután, ha az utcán jönne elémbe, vagy forrásnál lát, mert elmegy egy ember az akhoz, szól neki, az megsejt valamit a kínzó kötelékkel, engem megkötöz, és elpusztít benneteket még. Tartsátok magatokban a szót, adjátok az árut gyorsan el, és ha hajótok már tele lesz rakománnyal, küldjetek el hozzám valakit gyors hírrel a házba, mert aranyat hozok annyit, amennyi kezembe kerül csak.
S van még más is, amit szívből adok én utibérül, mert gazdám apró gyermekét dajkálom a házban. Jó eszű kisfiú ez, ki velem tipeg egyre az utcán. Ezt hoznám a hajóra, ti nektek hasznotok ebből nagy lesz, hogyha eladjátok más nép piacán őt. Így szólt, és azután hazatért gyönyörű palotánkba. Ők meg a partunkon teljes kerek évig időztek, és sok holmit halmoztak föl a görbehajóban. Majd miután üreges bárkájuk rakva teherrel, kész volt útra, az asszonyhoz hírt küldtek a házba. Egy fortélyos férfi kereste fel édesapámnak házát, hozva aranyláncot, volt benne borostyán. Ezt a teremben a szolgálók meg anyám is az úrnő kézzel megtapogatták, szemmel nézve csodálták, s árat ígértek. Eközben az intett csöndbe fejével. És miután intett, ment vissza a görbe hajóhoz, erre az asszony fogta kezem, s már vitt is a házból. És az előcsarnokban látott kelyheket, asztalt, többet is, ott lakomáztak a férfiak édesapámnál. Ők maguk elmentek már népgyűlésbe, tanácsba, onnan azonnal három kelyhettet kebelébe s ment ki a nő, én meg buta fejjel mentem utána. És már a nap is lebukott, árnyékba borultak az utcák, hogy kitűnő hírű kikötőnkbe sietve leértünk, és ott vártam a Foynis népség fürge hajója. Aztán fölszálltak, s kihajóztak a nedves utakra, fölraktak bennünket is, és Zeus jó szele támadt. Hat napon, éjjelen át azután szakadatlan evesztek csak, hogy amint a hetednapot adta utána Kronion, Artemis akkor a nyíl szerető lenyilaszta az asszonyt, és ő a hajópocsolyába zuhant, mint tengeri sólyom. Fókáknak, falatulsa halaknak vízbe vetették őt a hajósok, fájó szívvel hátra maradta, majd a hajót Itakába sodorta a szél meg a hullám, s itt engem Laertész vett meg dús vagyonából. Így láttam hát meg szemeimmel először e földet. Néki az isteni sari, Odysseus így adta a választ. Eumaios, bemegindítottad bennem a lelket, míg elmondtad mind, amiket tűrtél a szívedben. Csak hogy jót is adott te neked, lásd, rosszhoz a nagy Zeus, mert hiszen oly sok hányódásnak utána szelíd úrháza ölébe kerültél, jut neked élelem attól és bor folytonosan, s jól élhetsz, míg magam oly sok emberi városon át csavarogva jutottam idáig. Ők egymással ilyen szavakat hallatva beszéltek, és amidőn elaludtak, nem volt már sok idő sem, nyomban a szép trónú hajnal jött, közben a partnár Telemakosz jó társai vonták már be a vásznat, árbocot oltak azonnal, utána a répbe evesztek. És nehezéket dobva a tatkötelet lekötözték, és maguk is szálltak ki a tenger torlata mellett, s készítvén lakomát ragyogó bort is vegyítettek. Majd miután elverték végül az éhet, a szomjat, akkor a jóeszű Telemakosz szólt köztük először. Csak ti vigyétek a városig innen az éjszínű bárkát, én legelőim látogatom, meg pásztori népem. Este felé, miután mindent láttam, hazatérek, és kora reggel adok nektek majd úti jutalmul dús lakomát pecsenyékkel, s édes jó boritallal. Erre Teoklümenos szólalt meg az isteni férfi. Hát, kedves fiam, én hova menjek? Mondd, kik a sziklás szép Itakában uralkodnak közülük, ki fogad be? Vagy tán nyomban anyád és a magad házába siessek? Erre a jóeszű Telemakosz neki válaszul így szólt. Máskor a házunkhoz hívnálak, mert is a vendég benne hiányt sosem érez. Csak hogy most te neked sem jó odajönnöd. Nem vagyok ott, és édesanyám sem lát majd, mert hisz a házban a kérők közt nemigen jár, inkább fönt szövi leplét folyton az asszonyi házban. Mondok azonban más embert, aki ezt folyamodjál. Eurymachosz ragyogó fia éleseszű Polybosznak ez, kire mint Istenre tekintenek itt Itakában, mert kitűnő ember, s ő kéri a leghevesebben édesanyámat, s vágyik apám örökébe kerülni. Csak hogy olümposzi, légbelakó nagy Zeus maga tudja rájuk a nászuk előtt, nem vár é rettenetes nap. Hát mikor ezt mondott, a madár szállt jobbra fölötte, sólyom, Apollonnak gyors hírnöke.
Karma galambot tépett, azt hurcolta. Galambtól hult le a földre éppen a görbültívű hajó és Telemakhosz közt. Erre Teoklipmenosz társaktól messzire hívta, átkulcsolta kezét, s a nevén szólítva kimondta. Telemakhosz, nem az Isten nélkül jött ez a szárnyas jobbról. Nyomba megismertem, hogy jó jel az égtől. Nincsen nemzetség mi királyibb, mint a tiétek, mert ti erősek lesztek örökkön egész Itakában. Erre a jó eszű Telemakhosz neki válaszul, így szólt, jó idegen, bár menne-e szózat teljesedésbe, tüstént megtudnád, mint kedvellek, sok ajándék jutna neked, s boldognak mondana mind, aki meglát. Mondta, Speiraishoz, a kedves társhoz ekép szólt. Peirajosz Klütidész, a barátok közte vagy úgyis leghívebb követőm, kik az ősi Pűloszba kísértek. Veddékünket vidd haza most a te házad ölébe, szívesen és becsüléssel tartsd, míg nem jövök érte. Válaszul erre dicsődárdás Peirajosz ekép szólt. Telemakhosz, ha akármi hosszan távol időzöl, rá gondot viselek, szükséget semmibe nem lát. Így szólt, s ment a hajóhoz, azonnal mondta parancsát. Szálljanak ők is föl, s oldják el a tatköteléket. Fölszálltak szaporán, evezők mellé telepettek. Telemakhosz gyönyörű sarulját talpára csatolta, fogta erős gerejét, a hegyes rézzel hegyezettet már a fedélzetől, kötelékeket oltak a társak. Szállt a hajójuk a város iránt, ahogy adta parancsát Telemakhosz, kedves fia isteni hős Odüsszeusznak. Őt meg vitte a lába sietve előre, s az ólhoz ért, hol a sok-sok disznó él, s hol hált az a kedves, jóra való és jó akaró hűszolga, a kondás.